ebéd előtt kezdezni akartok? Hát még mennyivel vagyunk ebéd előtt? Most keltünk fel 11 óra van. Nem jössz mocsarazni, Andi? Már jobban élvezem. Behatnál kapásból fölmocsálva. Elhegyezod magadat. A polgárnak. Nem akarsz jönni? Miért? Tűzi nem akar jönni? Lehet, hogy akar, de nincs is. Te nem lesz polgár vagy? Te nem lesz polgár. Örökzúzok. Annyira jöttök, amikor először megláttam. Szegényes polgár vagyok, ti meg már a mocsárban Ti vagytok, te vagy stressz, hozzászólva. Ő az. De amúgy akármelyiket ki lehet Nekem jutni, most többet mert is mindent a osztasz? közösség volt. Miért néz ki úgy? Neked most kevesebbet van rá. Jó lesz? tökéletes lesz. De szeretem a kaját, de szeretem még édes. Ja, tényleg. Azt szerettem volna, hogy török zúzók, de így egy török zúzók. De nem mutasd meg, hogy mit adsz nekem. Mert a többiek nem. Ja, még volt sokkal jobb lapom. Na hát akkor meg még jó. Kettőt kell adni? Igen, Honnan van ez a pólód? De várj, még most sorba rakom. Te meg visszajövök. Aki kapja Marja? Aki kapja marha. Igen. Én várom a marhasságon. Aki kapja marha. Hallottatok, hogy magyar függetleni? Fölvett Andi a marha pólóját, és így néztük, hogy marha nagy, micsoda? És akkor mondtuk, hogy hát Hogy megesett rajtam a szívem. hát érdekes. Bocsaka. A magyar szigeten biztos vannak rendes emberek, de vannak nem tudják, hogy ez nem. Hát az, hogy így... most sipók, nem értették, és nem értették, hogy ez miért rovással van fölírva. Azt hitték, hogy valami így királyos, magyaros, nem tudom mi, és akkor marha nagy komolyan. és így néztük, hogy érdekes. Ez volt reakció. Van, az egyik csávó az... Az egyik csávó vágta, hogy mi ez, de az másik. Igen, felsorolt az összes folyót. Komolyan? Aha. Jó, de a... Hát az egy minimális térkép is költ elég nem mögött. Ó, de jó. Ebből lehet venni. Hát de kb. De hát a siófoki rendőrök is tudták, hogy mi ez. Igen. És a szüleim találták ki, ezt Igen. felejtettek el. Csináltok, futottál, oda voltak. Pont ezt aztán, amit társadalmi Nem kéne csinálnunk egyszer a kék túrát. Az nagyon durva. Mi az a kék túra? Egy részét megcsináljuk. Ugye, előtte két igen. Turistajelzésben a színeket ismered? Mi az a kék túra, tessék? Mondom, turistajelzésben Az a itt színeket Magyarországot végig ismered? kirándulod a körbe. Színeket ismered, de turistajelzésben. Fölfele kellett gyalogolni. Milyen turistajelzéseket láttál? De nagyon jó vagy. Vonalat. Mindig át lehet lendülni a holdponton, mert én 40. Na jó, nem ez túlzását, ilyen zöld, sárga. Mész, láttam már? Mikor kezdtek el játszani, mert igazából azt akartam.